A napi rutinom. Reggel 7-kor kelek. Megmosom az arcom, fogat mosok, és megreggelizek. Általában kenyeret eszem sajttal és paradicsommal. Ezután felöltözöm, és elindulok dolgozni. Szeretek gyalog menni, mert friss a levegő és közben zenét hallgatok. Délben ebédelek a kollégáimmal, majd folytatom a munkát. Este hazamegyek, vacsorázom, pihenek, néha olvasok, és megnézek egy filmet. 10 órakor lefekszem aludni.